Nagy szeretettel köszöntök mindenkit a Bookkeeping Podcast újabb adásában. Zsoldos Zsuzsával, az adótanodának az ügyvezető igazgatójával vagyunk itt, aki okleveles adószakértő és adótanácsadó, és az előző részben átbeszéltük vele azt, hogy milyen vállalkozási és adózási formák vannak. Most abban szeretnénk elmérni, hogy ebben a már kirajzolt útvesztőben mik azok az irányjelzők, amiket követhetünk, milyen kérdéseket kell feltennünk magunknak, vagy a könyvelünk milyen kérdéseket fog feltenni nekünk, amiknek a válaszai alapján eldöntjük, hogy melyik vállalkozási és melyik adózási forma a célra vezető. Milyen ilyen tipikus kérdések vannak? Legfontosabb azt eldönteni, hogy mi legyen a tevékenységed. Utána az a kérdés, hogy van-e munkaviszonyod, tehát főállásod, vagy ez lesz a fő foglalkozásod, főállású egyéni vállalkozó leszel. Tanuló vagy-e? Ha tanuló vagy, akkor is másképp kell nézni az adózási formát. A legfontosabb az, hogy készüljél fel, amikor könyvelővel fogsz beszélni, vagy adótanácsadóval, a kérdéseiddel. Volt olyan ügyfélem, aki szépen felkészült a kérdésekkel, aztán megnyomták egy gombot nálam, és mondtam a magamét, utána kérdeztem, hogy van még kérdés? Nincs mindent, sőt, más is elmondtál, amit felírtam. Nem mindenre fogsz gondolni, amire én esetleg gondolok, esetleg visszakérdezek. Nagyon nem szoktam azt szeretni, amikor valaki kérdez valamit egy ingyenes platformon, mert nem lehet kerek választ adni. Az egy tanácsadásnak, akár könyvelőtől, akár adótanácsadótól a témája. Tehát az, hogy most megkérdezed, hogy ez és ez a tevékenység, ezt végezhetem-e, lehet, hogy rávágom, hogy igen, lehet, hogy azt mondom, hogy ezt azért körbe kéne járni, és keresztkérdést fogok föltenni neked. Amikor az ember beszél egy villanyszerelővel, és azt mondja, hogy csak egy biztosítékot kéne kicserélni, nem szokott gondolom ingyen kijönni. Igen, meg az autószerelő is, a legjobb vicc az, amikor azt mondják, hogy az autószerelő odacsap, ahol hibás, fizetek 30 000 forintot neki. Annak kifizetem a 30 000 forintot. De miért fizetem ki? Mert ő tudja, hogy hova kell csapni. És nem töri ripityára az autót. Na, ugyanez a helyzet a könyvelésnél is, meg az adótanácsadásnál is. Én tudom, illetve a kollégák tudják, hogy hova kell ütni ahhoz, hogy jó legyen. Az, hogyha most ingyenesen mindenhonnan összeszeded morzsánként a dolgaidat, nem biztos, hogy rád is ugyanazok fognak vonatkozni, ami a másiknak jó volt. Tehát az, hogy ő most katásként elkezdett egy vállalkozást, nem biztos, hogy te is elkezdheted azt a vállalkozást katásként. Hiába azt mondja, hogy főfoglalkozású leszel, oké, de esetleg külföldre is fogsz számlázni. Ha külföldre számlázol, akkor már nem biztos, hogy katás lehetsz, mert hogyha egy külföldi cégnek fogsz számlázni, akkor nem lehetsz katás. Tehát ezt azért végig kell gondolni. Milyen költségeid lesznek? A költségek azok mit fedeznek? A bevételedhez hogy fog arányulni a költséged? Ez mind olyan kérdés, amit körbe kell járni. És nem úgy, hogy ami éppen eszedbe jut, mert a sok kicsi apró, én úgy szoktam hívni, morzsa, nem fog összeállni egy teljes képpé. Értelek, tehát akkor milyen bevételeink lennek, milyen költségeink lesznek, van-e máshol valami fajta jogviszonyom, van-e munkahelyem, tanuló vagyok, otthon lévő kis nyugdíjas mama vagyok, nyugdíjas vagyok-e? Világos. Kinek számlázunk, ugye ez is előjött, hogy igen. Magánszemélyeknek, és ez nagyon szigorúan véve. Tehát nem úgy, hogy becsúszik egy-két cég, itt nagyon-nagyon egyértelmű a vonal, vagy kizárólag magánszemélyeknek, vagy akár egy cégnek is tervezek számlázni. Igen, szokták kérdezni az egy cégnek való számlázást, ugye azt megtanultuk Katánál, hogy egy cégnek nem számlázunk. A Katánál megvolt az a 7 pont, amit ki lehetett védeni, hogyha jól csináltuk. Az általányadózónál nincsen ilyen 7 pont, sajnos, én azt mondom, hogy sajnos, tehát akár egy cégnek is számlázhatsz, de azért én azt szoktam mondani az én ügyfeleknek, hogy keressél olyat, akinek még számlázhatsz. Világos, hogy ne tudjanak belekötni. Elvileg lehetséges, de igen. Azért... Igen. Értelek. Beszéltünk róla az előző adásban, hogy ugye a felelősség, amit vállalni kell, az eltérő vállalkozási formák szerint. Igen.
Ugye ezt is végig kell gondolni, hogy milyen mértékű felelősséget akarok vállalni, és hogyha ez a felelősség túllóg azon, amiért mondjuk én személyesen felelősséget akarok vállalni, akkor érdemes elkezdeni gondolkozni a korlátott felelősségű cégforma választásában. Így van. Illetve ugye itt azért nálam például tavaly bejött az, hogy áfa, hogy alanyi adómentes, vagy nem alanyi adómentes. Mit is jelent ez az áfa? Az áfa az általános forgalmi adó. Teljesen külön kell venni az adózási formától. Nagyon sokan úgy gondolják, hogy ezek együtt mozognak. Ezek teljesen külön mozognak egymástól. Az áfa és a kata az külön van. Ugye mondtam, hogy a katánál 18 millió forint az éves keret. Az áfánál csak 12 millió forint. Ha évközben kezdesz, akkor az áfa kereted nem 12 millió forint, az alanyi adómentes áfa kereted, hanem amennyi napot vagy adott évben, annyi napra, napi szintre kell számolni. Azt jelenti, hogyha például ma, március 25-én indítod a vállalkozásodat, akkor megnézzük, hogy március 25-től december 31-ig hány nap van. A 12 millió forintot elosztjuk a 366 nappal, mert ugye szökőévről beszélgetünk. Ha nem szökőév, akkor 365 nappal, és beszorozzuk az aktív napokkal, tehát a március 25-től december 31-ig időszakra, és ennyi a kereted. Ez körülbelül 9 millió forint. És eddig az árbevétel szintig tudok áfamentesen üzemelni. És a kezdőknek mindig áfamenteset szoktam ajánlani, kivétel akkor, hogyha egy nagy beruházás van, mert hogyha egy nagy beruházás van, aminek nagy áfatétele van, akkor ajánlott áfásnak kezdeni, és év végén ki lehet lépni ez alól. Akkor nem lehet kilépni az áfa alól, hogyha mondjuk nagyon beindul a tevékenység, és mondjuk szeptemberben átléped az áfa határt. Akkor büntiből, onnantól kezdve december 31-ig plusz még 2 évig áfásnak kell lenned. De ha te úgy látod, hogy megpróbálod, hogy jövőre áfás legyél, akkor megteheted, december 20-ig bejelented, hogy te áfás akarsz lenni, 25-ben áfás leszel, de nem jön ki a matek, ezért te 26-tól visszajöhetsz áfamentesnek, alanyiadómentesnek. Ott nincs 2 év. Tudunk egy kicsit beszélni ennek az egész áfának a működési módjáról, mert ugye maga az átlag ember, akár te meg én bemegyünk a boltba, és azt látjuk, hogy 290 forintba kerül egy doboz kóla, ez tartalmazza az áfát. Szoktunk ilyeneket látni, hogy informatikai cikkeknél látom, hogy nem tudom, 300 000 forint a bruttó ár, és 240 000 forint a nettó ár. Ugye a bruttó ár az, ami tartalmazza az áfát, ami nagyon sok esetben 27%, néhány esetben ennél kevesebb. 18 vagy 5%-os áfa lehet, 0%-os áfa nincsen. A 27% van a szolgáltatásokra, termékekre, amiket itt Magyarországon belföldi értékesítés szolgáltatás esetén számolunk fel. Ha alanyiadómentes vagy, kiszámlázod a 10 000 forintot, 10 000 forintot megkapod, nincs vele dolgod. Elmész a boltba, veszel papírírószert. Annak van ugye áfa tartalma, most nem tudom, hogy hány százalékos, ebből a szempontból teljesen mindegy. Költségként elszámolhatod, hogyha költségelszámolásos vállalkozásod van, tehát a sima SZIA, vagy pedig a cégeknél, de az áfa tartalmát nem nézheted, mert te alanyiadómentes vagy. Ha te áfás vagy, tehát 10 000 plusz 27%, az 2700 forint, 12.700 forintért adod a szolgáltatásodat, ebből 10 000 forint a tiéd, a nettó, a bruttó 2700 forintot meg állambácsinak befizeted. De, ha van egy ilyen vásárlásod, a papírírószer, vagy teljesen mindegy, hogy mi, annak az áfa értékét elszámolhatod, csökkentheted ezt a 2700 forint befizetendődet. Tehát ebből a szempontból az áfa ezért érdekes, ezért akarnak sokan áfások lenni. De ha meg azt nézed, hogy mondjuk magánembernek számlázol, a magánember nagyon morcos lesz akkor, hogyha te felszámolod neki ezt a 27%-ot. Mert hogy a magánember ugye nem fogja tudni visszaigényelni hát pontosan. Az áfát, neki az mindenféleképpen költségként jelenik meg. A cégek azért jók, mert a cégeknél azt mondod, hogy 27%-kal növelten fogod a szolgáltatásodat adni. Egy áfás cég simán le fogja írni a te áfádat, csökkenti az ő fizetendő áfáját.
Tehát aki magánszemélyeknek dolgozik, náluk kijelenthető ez is, kérlek mondd, hogy ha nem, hogy alapvetően, ha áfa nélkül indulok el, és magánszemélyeknek értékesítek, akkor az egy 27%-os költségelőny azokhoz képest, akik amúgy áfásan működnek. Ugyanazt a szolgáltatást kapja meg az ügyfél, én magam, mint vállalkozó ugyanennyi pénzt fogok tudni hazavinni, a különbség tényleg az áfa megfizetése. Igen. És ezért mondtad akkor azt, hogyha jól értettem meg, hogy kezdőknek azt szoktad javasolni, ha csak nincs különösebb okuk arra, hogy áfásan induljanak, vagy induljanak el áfa nélkül, mert adminisztratíve egyszerű, és az ügyfeleknek is jobb áron, kb. 30%-kal jobb áron tudja a szolgáltatást értékesíteni. És azt szoktam mondani, hogy ha közelíted a 12 millió forintot, ugye az a szabály, hogy amelyik számlával átléped ezt a határt, ezt a 12 millió forintot, akkor azzal a számlával már áfás vagy. Tehát, ha mondjuk 11 milliónál tartasz, és kiszámlázol 1,5 millió forintot, akkor már azzal a számlával áfás vagy. Azt szoktam mondani, hogy kiszámlázott 900. Megmondtad. Igen. Azt hittem, hogy azt mondod, hogy nem mondjam. Igen, nem, abszolút. Szólás szabadságon. Hogy megmondod, hogy 900 000 forintról adsz alanyi adómentesként, vagy 999 000 forintról, és utána a másik felét meg kiadod áfásan. Ennyi. Van még olyan kérdés, amit szerinted mérlegelni kell? Mert ha jól értettem, meg itt is a kérdések elválnak. Van egy olyan rész, amit a vállalkozó akar kérdezni, mert őt érdekli. Igen. Lehet, hogy az áfát nem fogja kérdezni. És igen, én a másik oldalát látom, hogy milyen kérdésekre kell nekem vállalkozóként tudnom a választ, amikor könyvelőhöz, adótanácsadóhoz megyek. Szoktam kérdezni, hogy fogsz-e külföldre számlázni szolgáltatást. A termékben most nem menjünk bele, szolgáltatásoknál informatikusok például előszeretettel itthon ülnek a kis számítógépüknél, és kifelé dolgoznak virtuális asszisztensek, szintén zenész. És szoktam kérdezni, hogy oké, külföldre számlázol, mit tudsz róla? Nem sokat szoktak róla tudni. A lényeg az, hogy áfa bevallási kötelezettsége lesz, nem kell fizetni áfát, jobb esetben, de áfa bevallási kötelezettsége lesz. Ami azt jelenti, hogy nettó fordított adózást fogunk csinálni. Kiszámlázza azt a 10 000 forintot a külföldi partnernek, a partner szépen kifizeti, most forintban mondom, de hát evidens, hogy euró vagy dollár, és akkor a 10 000 forintot kifizeti nekem innentől kezdve más feladatom nincs, mint hogy beadjam a bevallást. A partnernek lesz egy olyan feladata, hogy ő is beadja a kis bevallását a saját államában, és ő ott megfizeti az áfát. Az ottani állam szerinti áfát. Ez fordítva is igaz, mondjuk, hogy a Facebook hirdetés. Nagyon sokan nem tudják, hogy aki cégként hirdet Facebookon, vagy Google-ba, ott meg kell adni a közösségi adószámot, az én közösségi adószámomat, és ebben az esetben, mivel hogy Európai Uniós cégekről van szó, ezért ők nettóban fogják kiszámlázni a számlázandó dolgokat, nekem itthon bevallást kell készítenem, és meg kell fizetnem az áfát. Tehát, hogy ebben az esetben nem a szolgáltató fizeti meg az áfát, hanem az igénybevevő. És ez csak cégeknél van. Ez csak cégeknél van. Tehát nagyon sokan csinálják azt, hogy magánszemélyként hirdettek a Facebookon. Egy darabig lehet is, viszont ezt szoktam mondani, hogy most már nagyon össze vannak kötve az adóhatóságok. Egy-egy ellenőrzést, egy ilyen szúrópróbaszerű ellenőrzést bármikor lefolytathatnak, és hogyha azt látják, hogy mondjuk több 100 000 forintot elköltöttél a Facebookon hirdetésként, magánszemélyként, megkérdezik, hogy ezt most miért így. Mert akkor ugye a Facebookosnak fogod kifizetni az áfával, az ő áfájukkal növelt összeget, ami egyébként ugyanannyi, én kiszámoltam, hogy ugyanannyi, mint hogyha itthon fizetném meg. Csak más országnak az adóhatóságának fizeted meg, és ez nem teljesen mindegy. Így, igen. Pont a hétvégén volt egy beszélgetésem egy osztrák adózóval, akinek újat mondtam, mert hogy azt mondta, hogy az ő könyvelője ezt nem mondta az osztrák. Mondtam, hogy akkor tisztázzuk a helyzetet, hogy hogyan. Ebben az esetben fordított adózás, és úgy kell számlázni, hogy területi hatályon kívüli, tehát nem alanyi adómentesként fogod kiadni a számlát, hanem áfa területi hatályon kívüliként, és ebben az esetben viszont az itteni belföldi áfakeretet nem fog csökkenni. Csak akkor, hogyha belföldre számlázol.
amúgy az áfát, vagy én az áfával ugye találkoztam idehaza, mint fogyasztó, illetve magával a kifejezéssel más országban a Value Added Tax néven futottam össze, VAT. ami VAT rövidítéssel rendelkezik. És nekem nagyon tetszett ez a megfogalmazás, bevallom őszintén, lehet, hogy ez az én szegénységi bizonyítványom, de nekem az általános forgalmi adóból nem esett le, ami ebből a Value Added Tax rövidítésből meg átjött, hogy igazából, pont amit elmondtál az elején az irodaszeres példa kapcsán, hogy a bevételem után megfizetett áfa, és az a bevétel realizálásához szükséges költségek, és az azok után fizetett áfa különbsége az, Igen. amit meg kell fizetnem. Tehát, hogy gyakorlatilag amivel többet számlázok ki én, mint amit kifizettem, vagyis az az értéktöbblet, amit hozzáadtam a költségekhez, ezek után van fizetendő. Előfordulhat az is, hogy nem kell fizetnem például, mert annyi volt a bejövő, tehát azoknak a számláknak az értékei, amit levonhatok. Áfa érték. És abban az esetben, amikor az adott havi költségeim megegyeznek az adott havi bevételeimmel, túl sok értéket nem produkáltam, túl sok eredményt nem realizáltam, ergo a Value Added Tax fizetendőm is nulla körül van. Lehet, hogy egy picit konyhai nyelven fogalmazom, de nekem ez így állt össze egy kerek egészé. Teljesen jó. Van-e még olyan kérdés, amit végig kell gondolni az első könyvelői adótanácsadói konzultáció előtt? Volt a tevékenységi kör, volt, hogy kell-e könyvelő, arról még nem is beszéltünk. Arról nem beszéltünk, hogy kell-e könyvelő, mikor kell. Ezt az ember maga dönti el? Maga dönti el. Konzultáció során derül ki? Ezt maga dönti el. Tehát én azt szoktam mondani, hogy senkire nem erőszakolom rá, hogy kell könyvelő vagy adótanácsadó. Felnőtt emberek vagyunk, saját felelősségünk van az életünk felett. Korlátlan. Igen. Nem szoktam örülni, amikor a kollégák belekiabálják a képébe a kérdezőnek, hogy keressél könyvelőt. Azt sem szeretem, amikor leírják a pontos választ, hogy most akkor ide meg ezt és ezt kell csinálni. Mindenkinek magának kell eldöntenie. A tanácsadást mindenképpen szoktam tanácsolni, tehát a vállalkozás indítás előtti könyvelő vagy adótanácsadói felkeresés mindenképpen ajánlott. Nem szoktam, nagyon érdekes szokott lenni, amikor azt olvasom, hogy van könyvelőm, de most utána kérdezek, nincs könyvelője. Biztos, hogy nincs könyvelője. Múlt héten volt az, hogy a helyi iparűzési adóra a hipakot hogy kell kitölteni. Fogok beszélni a könyvelőmmel. Átlátszó. Ami fontos, és nem beszéltünk, meghatalmazás. Ha könyvelőt választasz, és úgy döntesz, hogy a könyvelő fog helyetted dolgozni, úgymond, akkor mindenképpen visítok. Meghatalmazás legyen a könyvelőnek. Nem elég a szerződés. Ez melyik pontján bármelyik. van? Mármint a vállalkozási indítás. Amikor elindítottad a vállalkozást, amikor én indítok egy vállalkozást, és azt mondja, hogy legyek én a könyvelője, abban a pillanatban megcsináljuk a meghatalmazást. Ha nem én indítottam el a vállalkozást, akkor az az első, hogy oké, akkor adjál nekem egy meghatalmazást, egy napos meghatalmazást, hogy a saját nevem alatt, a saját felelősségemmel tudjak ügyet intézni. Ez azért érdekes, mert emberek vagyunk, bármi történhet, elronthatók, rosszul írok be egy számot, bármi, felhívom telefonon a NAV-ot, és már is javítunk. És én vállalom érte a felelősséget, hogyha kiadod az ügyfélkapus felhasználó nevedet meg a jelszavadat, ez az én veszőparipám, és már nagyon unalmas sokak szerint, de akkor a saját aláírásodat adott ki. Tehát lényegében akkor nem lesz megkülönböztethető, hogy mi az, amiben mondjuk a vállalkozó saját nevében járt el, és mi az, amit a könyvelő végzett el. Így van, és hogyha a könyvelő valamit elbök, és a vállalkozó bemegy a NAV-hoz, és azt mondja, hogy nekem ezt a könyvelőm csinálta, azt fogják mondani, ezt ön írta alá. Neve alatt van. Ezt ön írta alá. Nem véletlenül van az, hogy a meghatalmazást nem lehet meghatalmazással megcsinálni. Tehát például neked be kell menni vagy a kormányhivatalba, vagy a NAV ügyfélszolgálatára, és meg kell csinálni az ügyfélkapus, rosszul mondtam, nem a meghatalmazást, hanem az ügyfélkapu nyitást. Nem lehet meghatalmazással csinálni. Tehát be kell menned, igazolnod kell magad az igazolványoddal, hogy te vagy te, aláírod, hogy igen, ezzel a felhasználónévvel és ezen az e-mail címen én vagyok,
És akkor ezzel, hogyha bármit csinálnak ezzel a felhasználónévvel, akkor az a te felelősséged. Nem fogja őket érdekelni, hogy ki csinálta. A másik, a telefonos kód, a telkód. Most a személyjövedelemadó bevallás idejében azt hallgatom, hogy felhívtam a NAV-ot, és nem mondanak semmit. Miért nem mondanak semmit? Miért ülnek ott, amikor én kérdezni akarok bármit is? Telefonon nem fognak tájékoztatni, hogyha nincsen telefonos kódod. Mert mondjuk, hogyha én egy női hang fölhívom, hogy XY vagyok, hogyan bizonyítom, hogy én tényleg XY vagyok? Erről írtam egyébként pont a napokban egy blogcikket.